A kvartali adventi ünnepnapokat első alkalommal rendezte meg a nagyközség 2014. december 19-e és 21-e között. A színes programok részeként a helyi művelődési házban tartottak falukarácsonyt a rendezvény második napján. A Szent Erzsébet madárkái egyházi kórus mellett ünnepi műsorral készült a Rákóczi utcai óvoda, a helyi általános iskola első osztályosai, a Könyves Kálmán nyugdíjas egyesület, a Kartali asszonykórus és a Ne felejts népzenei egyesület. Karácsonyi köszöntőt mondott Kartal nagyközség polgármestere, Németné dr. Keresztes Katalin és a Kartali katolikus egyház plébánosa Tamási József. Ahol nincs kereszténység, ott előbb-utóbb a kultúra is megszenvedi a létét, és nem tudunk igazán kultúráltan, vagyis boldogan ünnepelni. Hát adja Isten, hogy itt Kartalon ne vesszen el az idő homályában Jézus és a kereszténység. Ezért én nem csak kívánom, hogy nagyon boldog karácsonya legyen mindenkinek, hanem mondom is. Én úgy gondolom, attól lehet igazán szép a karácsony, és igazán bensőséges, ha elfogadjuk, hogy lehet, hogy a cél az, hogy például otthon kapjunk és adjunk egymásnak a szeretet jeléül kisebb-nagyobb ajándékokat. De ehhez az eszköz maga Jézus. Karácsonykor a mennyei és a földi világ találkozik az isteni kijelentésben. Ez a megható nap nem csak a kereszténység, hanem a család, a békesség, az öröm és az összetartozás ünnepe is, amely egy gyermek születésével kezdődött, és azóta is összegyűjti a világ minden pontjáról az embereket a családi tűzhely köré. Mai ünnepi összeállításunkban is e gondolatokat, a karácsony igazi jelentését, az örömhír átadását tartottuk szem előtt. A Kartali Mindenki Karácsonya a Petőfi téren folytatódott, ahol a programokat szervező helyi önkormányzat szeretett vendégséggel fogadta a lakosságot. Hát két hónappal ezelőtt, választások után végül is már megbeszéltük, hogy falukarácsonyt mindenképpen meg fogjuk rendezni. Ezt a bizottság elé vittük, a bizottság ugyanúgy támogatta. Polgármester asszonnyal megbeszéltük, hogy bevonunk minél több kartali lakost, hogy ne csak az legyen, hogy ez az önkormányzat karácsonya, hanem külsősök is, lakosok is szálljanak be, segítsenek, támogassák és aktívan vegyenek részt. Hát most kiemelném, nagyon sok támogatónk volt, képviselők, akik nagyon sokat segítettek, képviselők közül kiemelném Szarvas Csabit, rengeteg munkával támogatta reggeltől estig, tényleg itt volt a téren, a sátraktól kezdve a díszítést, mind az ő kezei nyomát dicséri. Kiemelném külsősek közül Illésné Marikát, aki két hónap alatt leszervezte az árusoktól kezdve ugyanúgy a rendezvényeket, a programokat, és nagy segítséget nyújtott nekünk, illetve hát ugye a képviselőktől kezdve nagyon sokan beszálltak a konyhások, akik beiglik sütöttek napok óta, lakosok, akik pogácsát ajánlottak fel. Tehát tényleg azt lehet mondani, hogy mindenki egy picit a kezenyomát beletette, a szívét, lelkét, és így jöhetett létre ez az egész. Szarvas Csaba önkormányzati képviselő teljes mellszélességgel kivette a részét a háromnapos rendezvény megszervezésében. Többek között az ő nevéhez fűződik a betlehemes jászol kivitelezése is. Inkább a kivitelezésben volt nekem komolyabb szerepem. Összeszerveztük az adományokból a Betlehemnek a felállítását. Nagyon sok olyan kartali embernek köszönhetjük, akik segítettek és tettek hozzá. A Betlehemünknek a nagy részét adományokból szedtük össze, illetve azt mondhatom, hogy teljes mértékben adományokból szedtük össze. A Falnyugodt Kalcsó Tibor
Gábortól kaptuk, a nád, amiből a fal van, a nádat, azt a Langa Gábortól kaptuk, a bábukat, azokat pedig len a balatoni László adta nekünk oda, felöltöztetni, a Margó öltöztette fel a műfázból, akkor a fényeket azt úgy dobtuk össze tényleg a falu apraja nagyjával. Úgyhogy hát úgy gondolom, hogy csak annyi kellett, hogy egy jó kezdeményezés, és a megvalósítás pedig már jött magától. A főtéri betlehemes égköve volt a Petőfi téren rendezett adventi ünnepnapoknak. Hát gyakorlatilag csapatmunka volt a Betlehem felállítása. A faanyagot, a rétegelt lemezt azt asztalosoktól kaptuk, név szerint Krizsanyik Jánostól és Homok Marcitól. A kis jászol bölcsőt Krekó József asztalos készítette el. A tartóoszlopokat Kalcsó Tibor képviselő ajánlotta fel. A náthálót pedig azt Langa Gábor szintén képviselő. A kirakati bábukat az kölcsönbe kaptuk Baranyi Lászlóéktól, és a ruhákat pedig azt úgy vartuk meg korhű képek alapján, hogy kicsit stilizáljuk a dolgot. Én úgy gondolom, hogyha összefogás van egy faluban, minden megvalósítható. Egy hirtelen jött ötlet után tényleg egy nagyon aranyos, kedves kis Betlehemet csináltak, és az egész falu a csodájára járt. Én úgy gondolom, mindenki örül neki. A kartali Szent Erzsébet Caritas csoport is képviselte magát az adventi rendezvényen. Portékáik bevételét most is jótékonysági célokra fogják felajánlani. Község lakóinak a számára osztjuk szét az ajándékokat. Az iskolába gyűjtöttek nekünk cipős dobozokat a gyerekek, és azokkal együtt az élelmiszercsomagokat is eljuttatjuk hozzájuk ebből a pénzből, amit most összeszedünk. Vannak a 1 millió csillag a szegényekért akciónak a gyertyái, amit szintén, ugye az országos akció, ez szintén a szegények javára fordítjuk ilyenkor. Ifjú karitászosaink nagyon sok munkát csináltak, nagyon sok dolgot, amit saját kezőleg készítettek, abban benne van szívük, lelkük, és ezt is felajánlották az adományokhoz. Licitálás is zajlik egy nagyon szép betlehemes munkára. Igen, Mészárosné Varjó Angyalka néni, a kartali szalmafonó mesterünk felajánlott egy nagyon szép betlehemet licitálásra, hogy a Caritas csoport licitáltassa meg a kedves vevőkkel, akik itt vannak, és aki a legnagyobb összeget ajánlja érte, az elviheti, és a Caritas csoportnak a javára adja azt a pénzt. Úgyhogy most 11 ezer forintnál tartunk, reméljük, hogy holnap délután 5 óráig felhaladunk még egy kicsit, és ezt is rá tudjuk fordítani a csomagjainkra, adományainkra. Számos stand kínált finomabbnál finomabb ételeket. Aki édességre vágyott, az a frissen sütött, több ízben kapható kürtös kalácsok közül válogathatott, de a sajt különlegességek szerelmese is megtalálhatták a maguk kedvencét. Hát én örömmel veszek itt részt, mert úgy érzem, hogy meg tudom mutatni a kartali embereknek, hogy milyen finomságokat készítek. A termékeim tehéntejből készülnek, nem fölözöm le a tehéntejet, nincsen benne se tartósítószer, se színezék, semmi mesterséges aroma, teljesen természetes, és így az embereknek az egészségéhez hozzájárul. Teljes szívvel készítem, úgyhogy fogyassza mindenki egészsége. Az első alkalommal megrendezett kartali adventi ünnepnapok békében és szeretetben teltek. A nagyközség polgármestere szerint a rendezvény sikere igazi csapatmunka eredménye. Igazából ez sok ember munkájának köszönhető, hogy most ilyen itt a hangulat, és így érzik magukat az embereket. Hát főképpen én azt hiszem elsőként Szarvas Csabát kell kiemelnem, ő képviselőtársam, rengeteg mindent, például a jászol, az ő ötletük volt, és megcsinálták, tehát a adventi koszorú, aztán hát a sátrakat megrendeltem, megkaptuk szerencsére azt összeszereltetni, tehát ez akkor a iskola konyhásai megsütötték ezt a rengeteg beiglit,
és azért mondom, hogy hirtelen fel se tudom sorolni, hogy mennyi, de mennyi embernek önként jöttek, és mindenki azt mondta, hogy ez egy olyan csodálatos dolog, és nagyon örülnek, hogy végre ilyen is lesz Kartalon. Az emberek olyan ritkán találkoznak úgy, hogy tényleg csak így kedvesen, jókedvűen, gondokat elfelejtve tudjanak egymással beszélgetni, és most ez úgy látom, hogy sikerült megvalósítani. Én már tegnap is nagyon boldog voltam, és nagyon meg voltam hatódva, mert tegnap délután 4-kor kezdődött ez az egész program, és már legalább 200 ember volt tegnap a téren. Este 8-ig itt voltunk, beszélgettünk, jó volt a hangulat, és ma ugyanilyen boldogan megyek haza, meg meghatódva, mert nem tudom, látták-e itt azért a 80 éves néniktől kezdve, a fiatalokon keresztül mindenkivel szóba lehet állni, és én annak örülök, hogy amellett, hogy tudják, hogy polgármester vagyok, én továbbra is a Keresztes Kati vagyok nekik, akihez úgy mindig fordulhatnak, és mondtam is, hogy bármikor jöhetnek a problémáikkal, mert hát hiszen azért vagyunk. Az ember azért vállal egy ilyen pozíciót, hogy az itt élők érezzék jól magukat, a környezetükben lévő gondokat, azt szüntessük meg, amit lehet, javítsunk, és azt érzem tényleg, hogy ők is örültek, hálásak voltak, és jól érezték magukat.